2018. 12. 20. Halljuk az első Petőfi Sándor verset. Magyar vagyok, legszebb ország hazám az öt világrész nagy területén. Egy kis világ maga, nincs annyi szám, ahány a szépség gazdag kebelén. Van rajta bérc, amely tekintetet vét, a Kaszpi-tenger habjain is túl, és rónasága, mintha a föld végét keresné, olyan messze-messze nyúl. Magyar vagyok, természetesen komoly, mint hegedűink első hangjai, ajkamra felfelröppen a mosoly, de nevetésem ritkán hallani. Ha az öröm legjobban festi képem, magas kedvemben sírva fakadok, de arcom víg a bánat idejében, mert nem akarom, hogy sajnáljatok. Magyar vagyok, büszkén tekintek át a múltnak tengerén, ahol szemem egekben nyúló kősziklákat lát. Nagy tetteidet, bajnok nemzetem! Európa színpadán mi is játszottunk, s miénk nem volt a legkisebb szerep. Úgy rettegi a föld kirántott kardunk, mint a villámot éjjel a gyerek. Magyar vagyok. Mi mostan a magyar? Hol dicsőség halvány kísértete? Föl-föl tűnik, a lebúvik nagy hamar, ha vert az óra, odva mélyébe. Hogy hallgatunk? A második szomszédig alig, hogy küldjük életünk neszét. S saját testvérink, kik reán készítik a gyász s gyalázat fekete mezét. Magyar vagyok, s arcom szégyenben ég. Szégyellenem kell, hogy magyar vagyok. Itt mi nálunk nem is hajnallik még, holott máshol már a nap úgy ragyog. De semmi kincsért s hírért a világon el nem hagynám én szülőföldemet, mert szeretem, hőn szeretem, imádom gyalázatában is nemzetemet.